A KFT-nek nullás, tehát a tartozása most kaptunk egyébként nullás. De nem csak az, hogy nullás, hanem végelszámolás alatt van a KFT. Milyen KFT? Az önkormányzatnak a KFT-je. De ezért mondom, hogy most megint miért hazudik? Tehát most mondom önnek, én mondom. Ja, akkor a NAV hazudik, jó. Igen, de tehát azt mondom, hogy de most... De szerintem a NAV is szabadkőműves. Nem, a szabadkőműves, azok sok mindenbe bele szeretnek piszkálni, tehát sok mindenbe szeretnek belepiszkálni. Nagyon sok kollaboráns találtak már, csak önnek mondom, hogy most mindig a jelenről szoktunk az érpet, aki mondja, mindig a jelenbe való pusztítás, akkor hazudás. Az, hogy tavaly nem adtak le mérleget, végül az is emiatt van. Nem tudom, de tehát nem én vagyok a KFT-nek, de le van adva, meg le lesz adva, le van adva egyébként, és nem csak annyit akartam még mondani önnek, hogy most a mai napon mondjuk 10 fillér tartozása nincsen, és most az, hogy a NAV hogy csinálja, azt majd kérdezzem meg tőlük, de hogyha a hétfőn eljön, akkor majd megmutatom, mert muszáj volt már kivennünk, mert annyit hazudoznak önök is hasonló liberális felforgató újságírók, hogy ezért kértünk a KFT-nek nullás tartozásmentes igazolás, és azt mondták, pénteken nem tudták kiadni, de azt mondták, hogy hétfőn kifolyja, csak mi az a probléma, hogy mi ezzel is foglalkozunk az önök pusztítási tevékenységet, de mi építeni szeretünk, de nem rombolni, ezért nem mindig azzal foglalkozunk, önök mikor megrágalmaznak bennünket, akkor állandóan mi azzal foglalkozunk, hogy a Soros Gyurka féle szabadkőrsek ügynökei éppen mit hazudoznak. Tehát azt mondom, és akkor mindig az ellen tisztázkodjunk. És az uniós pályázatokat minden sikerült lezárni, átadni, mindent elfogadta. Az ömébe persze, így van. Vannak, a folyamatban vannak, de ez is már ezt is elmondtuk egyébként, hogy az uniós pályázatok először is. Tehát azok nem uniós pályázatok, mert mi több pénzt fizetünk be Magyarország, több pénzt fizet be, mint amit visszakap. Olyan 40%-át ellopják a magyar nemzet pénzéből, 40%, és kb. 60%-áért kuncsorog a magyar nép. Úgy, hogy a Soros Gyurka féle szabadkős hálózat, ami megszállta az Unió, az eldönti, netto, hogy mire lehet költeni. Vagyunk, és nem befizetők. Jó, hogy mire, micsoda, hogy mik vagyunk? Lehívók, és nem befizetők. Nem, netto befizetők vagyunk, ezt el ne felejtse. Na jó, az a baj, hogy a önnel racionális évek pályázatok, meg az arról nem tehetünk. Mindjárt rögtön, mindjárt. Mi van? Nem politázom, most megint hagyjuk már ilyesét. Riportot adok az újságíróknak. Hát riportot adok az újságíróknak. Oda bent már megy a telefon. Jó, hát az menjen, akkor majd kivizsgálják, stb. Hát most megkérdezte a Roma Sajtóközpont a micsodátát. Jó, de várjál, hagyd csak, hogy fejezzük be. Kizúgolódik. De várjál, csak, nem, most mi beszélünk, most is Soros Gyurkáikról beszélünk, az Európai Unióról. De a 150 méter, azt mondják. Nem, hát az Európai Unióról, akkor most csak azért mondom, ide jöttem, mondom, a Roma Sajtóközpont. Sajnos ez tényleg nincs annyi. Jó.